Egy kis betöltési probléma, ha jól látom, de ez csak a szokásos. Lássuk Wyll. A fontos részét betöltötte a játék, maradjunk annyiban. Érdekes szemszög ez, ugyanis így Wyll-lel nem fogunk majd a falusi csatában találkozni, hanem rendesen, normálisan, mint a játékos karakter úgy követi a sztorit. It hurts just to think, but you need to get your bearings. You went to Avernus as a hunter, but you've left it as prey. Not to devils, but to the tadpole in your brain. Font? És a szöveg? Ugyanis Wyll-lel játszom. Your patron might see things differently. But if the tadpole has its way, in a few days you won't be worrying about her or anything else. Itt DLC items. Körnöm. Oké. Na láss. A journal. Find a cure. És ezt a complete nekem én el szoktam tüntetni. And destroy Karlach. Ez a Wyll-es quest, ugyebár personal quest. Valamint main quest. Kikezdhetünk a Minecraft Parasite-ot, ahogy azt szoktuk. Folk Hero. Van a mapunk. Na nézzünk körbe. Sör. Maradjon nála. És Shadow Heart. You're alive. I'm alive. How is this possible? I remember the ship. I remember falling. Then nothing. No, I don't recognize this place. But anything's an improvement on where we just came from. First things first. We need supplies, shelter, and most of all, a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. We need each other, and we both know what's at stake. Can't think of better company. One thing, just before we go. I wanted to thank you again for freeing me. It would have been all too easy for you to run right past my pod, but you didn't. I'll remember that. Lead the way. Heart will remember that. I'm ready. The pride of the gate. Még mindig megvannak a temporary HP pontjaim. Kes. Easy enough. Egy kezdjük is a lootolgatást, szerint. Ruffle some blackguard hat. És vagyok, hogy ez hogy áll a karakterünknek, hogy felveszem.
Érdekesen a furán. Lesz. El tudom venni, viszont látszik. Jó. Haladjunk. Finders keepers. A betűvel megnézzük a... Most látjuk, hogy Healing Potion. The River Chiota. I'd know those clear waters anywhere. El is olvashatjuk a könyveket. Ez egy, nem tudom, ilyen lény senti dalgyűjtemény, érdekes téma. Backpackben pedig található alma, ami jó camp supply-nak, víz, és Just a peek. More of those wretched things. most szerintem egyelőre ennyit a lootolgatásról. Ladni, esetleg benézünk ide, megyünk a tűzbe vele. Vicious filth. Azonnal közel Best is keep some jöttek. distance, or this will be a short fight. No holding back. Szerintem most óvatosabban játszom, aztán. Valamint megpróbálom ellökni őt. Őt. Hátrébb jövök. Talk to me. Shadow Heart-tal pedig
hisz, mert kiállunk Willnek. És lássuk, hogy ez a flag csinál. Ő ugye semmit nem tud, ő dashelni fog. Közelebbiekre vagyok kíváncsi. Shadow hátra megy, mert látja Willen azért. Willre megy. Vision van. Vagy szerintem csak próbálkozzunk ilyesmivel. Most rányomhatnám ide, de szerintem nincs túl sok értelme. Érte. Azt mondanám, hogy... Level up. Meg is van. És Shadowheart tud mozogni, szerencsére. Úgyhogy ővele most hatalmas elsétálásokba leszünk. Ott hagyjuk Willt, akiről le fog szerintem járni a Blade Bard. Így van. Ezzel meg is halt. És hát, hogy down. Hogy not enough. Menj oda közel mellé. Segítsd fel. Nem olyan nehéz ez. Teszünk is rögtön Shield of Fate-ot. Wyll pedig nincs actionje, mert most élet fel. Jött. Balance. Foghat. Lássuk. Valami. Shadowheart, az misszel. Wyll, az is misszel, nagyon szép. Wyll tud írni potit. Eldritch Blasthoz túl közel van szerintem. Úgyhogy maradjunk annyiban, hogy támadunk ide. Ilyen szép kritikál hittel. Shadowheart-tal pedig pont fel tudunk ide sétálni. Mondom. Pont fel tudunk ide sétálni. Után pedig advantage-unk lesz a high ground miatt. Ide. A kettőt sikerül ütni. Willnek van temporary HP-ja, ugye? De megölt valakit. És most nincs túl nagy baj. 4-től 7-et hílálom, ez jelenti, hogy 3, 2 vagy 1 HP-n érdemes elhasználni Willre. Én most azt mondanám, hogy Will-lel szimplán megütjük. Shadowheart-tal meglőjük. Advantage. És akkor meg is nyerjük ezt a csatát. És elérjük az első level up-unkat. És Eldritch Blast maxingolunk. Valamint ezt kettőt megtartjuk, szerintem nem cserélünk. És elhozzuk a hexet. Így lesz a jó nekünk. Shadowheart-nak.
ki support karakter, vagy support pozíciót fog most betölteni a spelljeivel. Oh. Intellect Devour, meg. Ezekből tudunk suspension csinálni, érdekes. Ja, a suspensionből pedig heal potit lehet craftolni. Ever onward. Na, lássuk csak, Update akkor nála sok pénz lesz. Így van is nála egy rapier. Silver locket, ami 20-at ér. Szőlő és arany természetesen. Heal poti. Valamint egy új consumable cucc. És majd azért nincs több cucc. Ebből pedig van egy ilyen simple toxin. Melee range-es cucc. Put your active weapon with a toxin. Ez majd melee fighter karakternek jól eshet. Hát Wyllnek is. Egyébként harcba akarunk lenni vele. Itt most találtunk egy Thieves Tools-t. Úgyhogy... Szerintem az itteni lootolgatások után... Tovább haladunk. Ugye le kell ütni ezt a ládát, mert ezt nem lehet kinyitni. And took half damage. Semmi gond. Megint. Csik. Ott benne arany, valamint egy kalap. Egy sisak. Light armor. Tovább. Találkozzunk. Hurry! I've got one of those brain things cornered. There, in the grass. You can kill it, can't you? Like you killed the others? There. Can you see it? Not a sound. Not if you want to keep that darling neck of yours. And you, keep your distance. No need for this to get messy. I need him alive. Stow that blade or I'll show you just how messy things can get. Promises, promises. But I have other business, I'm afraid. Now, I saw you on the ship. Didn't I? Nod? Megpróbálhatnánk a melee attackot, de... Splendid. Persze. And now you're going to tell me exactly what you and those tentacled freaks did to me. Don't lie to me. Your mind twists. You're looking out of unfocused
familiar eyes prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm. The light, the fear. What was that? What's going on? You're not one of them. They took you. Just the same as me. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. Apologies. A kindred spirit. My name's Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me. Wyll. A pleasure. So, do you know anything about these worms? Turn us into... Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect? Although, it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, there might still be time. Well, yes, of course. But first things first. You know, I was ready to go this alone, but maybe sticking with the herd isn't such a bad idea. And you seem like a useful person to know. All right. I accept. Lead on. Astarion is megvan most már. A negyedik megismerhető karakter, akivel lezel és Shadowheart után. Persze Wyll is itt van, akivel mi játszunk. Ő egy rogue, ami azt jelenti, hogy rajta semmit az égvilágon nem kell levelapolni level 2-n, hasonlóan egyébként lezelhez, aki warrior. Vannak neki ilyen cunning actionjei, azt ennyi. Hogy ezt hamar letudjuk. Nos. Nála is van egy Thieves Tools. Ott haladjunk tovább. Hamarosan meglátható lesz, hogy hamarosan érthető lesz számotokra is, hogy miért mondom, hogy Thieves Tools, az nekünk fontos. You Na lássuk approached a the dying mindflayert. monster. This is the thing that abducted you. You could end its life here and now, if only you didn't feel compassion. Compassion. You can't move, can't think. Thinking is mercifully done for you. It will be a joy to serve, to die for it an honor. It's possessing your mind, forcing you to love it, but then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. Intelligence. És erre kapunk egy guidance-et Shadowheart-tól. És... Your minds fuse, lusting for something that is gone. But then its grip claws back with a vengeance, a vice locking your mind into obedience. It needs sustenance to survive, and with your very body you can provide. Vízdommal próbálkozunk. Ebből is.
The monster lies exhausted, defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice. Kaptunk XP-t érte. Természetesen. Valamit. Speed Potion, Void Bulb és Spike Bulb. Ezekből már van. Szerintnek bagos itt a képe. Ez majd javul idővel. Rilogolok, akkor javul. Bár ebben nem vagyok biztos teljesen, hogy... Itt egy Mind Flayer pod. Érdekes, ezt nem is vettem eddig észre. Haladjunk tovább. Már? Szerencsére tudom az irányokat, úgyhogy jó irányba megyünk. Találom. There, on the wall. Worth checking for supplies, maybe. Something's not right with that. Érdekes dolgot itt. You approach the sigil on the stone. Magic glitters and swirls from it erratically, as if malfunctioning. It looks slightly dangerous. Érintsük meg. Oh. A hand? Anyone? Él! Meghúzhatnánk, de nem vagyok túl erős. Úgyhogy lássuk. Plusz 3-as karizma csekkel. Meg egy D4 bónusszal. Hogy mit tudok itt tenni. Sikeres. Whatever you're doing is working wonders. Now a quick little pull should do the trick. Hopp! És kint is van. Hello. I'm Gale of Waterdeep. Apologies. I'm usually better at this. A bit shocked, but friend, it's a relief and a pleasure to make your acquaintance. Say, but I know you, don't I? In a manner of speaking. You were on the Norse Lloyd as well. Never mind the naughty Lloyd, how'd you get stuck in that I stone? don't know what transpired exactly, but the ship broke into pieces and I suddenly found myself in freefall. As I was plummeting to certain death, I spied a glimmer quite near where I estimated my body to impact with less than savory propulsion. Recognizing this glimmer to be magical in nature, I reached out to it with a weaving of words and found myself on the other side, as it were. How about you? How did you survive the fall? Hát... I took control of the ship, landed it safely and saved the day. That vast burning wreckage behind you somewhat contradicts your story, but here you stand, so who am I to argue? Still, swashbuckling heroics aside, I have the unfortunate suspicion your survival is still very much in jeopardy. Back on the ship, you too were on the receiving end of a rather unwelcome insertion in the ocular region, were you not?
Couldn't have phrased it more repellently myself. Go on. The insertee we speak of, this parasite, are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers? It's a process known as seromorphosis, and let me assure you, it is to be avoided. You don't happen to be a cleric by any chance, do you? A doctor? Surgeon? Én nem. Uncannily adroit with a knitting needle? Van egy klerikünk, aki You seem to know inkompetens. enough about our condition to realize it's beyond most clerics' skills. Most, no doubt. But I find myself hoping to be in the presence of the few. You don't happen to be one of them. As we've established, few enough can. It's not exactly a common affliction. We're most certainly going to need a healer, and soon too. How about we lend each other a helping hand once more and look for a healer together? Nem. Gyere! Most excellent. A parasite shared is a parasite halved, or something to that effect. Oh, but before you think you're about to embark on a journey with most ill-mannered a man, thank you for pulling me out of that stone. It was an act of foresighted kindness, I assure you. For I have the feeling ample opportunities will present themselves for me to return the favor. Nagyon jó. Van egy varázslónk! Gél. Ugyebár, ki nem tudja, ő egy vizár. Szerintem ez így jó. Ezt magunkra tudjuk tenni. Milyen armor klasszunk van alapból? Ezt meg tudom itt nézni valahogy? Most igen, meglátod az armor. Klassz? Nem fogok. Klassz. A mondó vagyok. Keep in pace. Hogy volt, ha már itt vagyunk, emellett a Quick Teleport téma mellett, volt egy ajtó. Lent a mapa alján. Én benéznék amúgy az ajtó mögé. Ki tudja? Van mögötte, lássuk, nyissuk ki. Can't get that open easily. Maybe there's another Nem tudtuk entrance. kinyitni, de lockpickelni lehet rajta. Amit viszont azt a rionnak kéne. Azt mondom, hogy lockpick. De van Slate of Hand Proficiency, Slate of Hand Expertise Astarionnak, és még egy guidance-et is kap rá, ami azt jelenti, hogy 8 bónusz kapunk rá. Viszont rollunk természetesen egy kritikális success. Astarion annyira jó lockpicker, hogy már ki is nyílt az ajtónk. Tehát be is mehetünk rajta. Folytathatjuk az utat. A bar belül.